teremt, hogy itt legyen a föld legjobb munkahelye. Kádakat szereltetett az új irodákba. Emlékszem, amikor Nolan és én néhány férfi és női mérnökkel a kádakban voltunk, besétált egy új mérnök kolléga a szüleivel. Azt mondta, ő a cég elnöke, ő pedig az elnök helyettes. A szülei teljesen megrökönyödtek, de azt mondtuk nekik, ugyan már ők is vetkőzzenek le, és érezzék jól magukat. Úgy gondoltuk, képesnek kell lennünk bárkit átcsábítani, akit csak akarunk. Ennek egyik feltétele az volt, hogy úgy alakítottuk ki a munkahelyet, hogy kellemes legyen a munka. Buli cégként ismertek minket. Az új kolléga David Crane támogatta Bushnellnek az üzlettel kapcsolatos különc elképzeléseit. Nolantől azt hallottuk a legtöbbször, hogy ügyes. Ha azt mondta, ó, ez ügyes, akkor azt meg is akarta valósítani, mivel úgy vélte, ha neki tetszik, másoknak is tetszeni fog. Bushnell arra ösztönözte brilliáns fiatal mérnökeit, hogy állandóan újítsanak. Úgy gondoltam, ha valaki erősen hisz az elképzeléseiben, annak teret kell adni. A szabad teret hódító kreativitás számos sikeres játék létrejöttét segítette elő. Ez tette lehetővé, hogy az Atari megtartsa piacvezető szerepét. Azután jött egy per. Kiderült, hogy a számítógépes játékokat már előbb kitalálták, 6 évvel az Atari megalakulása előtt. Egy Ralph Baer nevű tévékészülék tervező már az 50-es évek eleje óta gondolkodott az ötleten. 1966-ban aztán mindent megoldott, mi alatt egy New York-i üzleti úton a buszmegállóban várakozott. Amikor visszatértem az irodába másnap reggel, ez 1966. szeptember 1-je volt, egy 4 oldalas feljegyzést írtam, és ebben mindent elterveztem. Sportjátékokat, sakkokat, versenyjátékokat és autós játékokat terveztem. Baer elkezdett a találmányán dolgozni. 1968-ra már működőképes volt az első tévés játéka, amelyet egyszerűen Barna doboznak nevezett. Első játéka egy üldözős játék volt, amelyben 2 pont üldözte egymást a képernyőn. Ezt hamarosan követte egy teniszjáték, 4 évvel azelőtt, hogy Bushnell és Elkhorn kifejlesztették a pongot. A tévégyártó Magnavox cég szerződtette Baert, és a Barna doboz egy kifinomultabb változatát kezdte gyártani. Az Odyssey 10 különböző játékot tartalmazott. Mindegyik játékhoz tartozott egy színes fedőlap, amelyet a képernyőre erősítettek a primitív grafika feljavítása végett. Voltak rajta irányító gombok is. Baer megalkotta az első fényfegyvert a lövöldözős játékokhoz. Ez a felfedezés évekkel megelőzte a korát. Az Odyssey-ját egy kereskedelmi kiállításon mutatták be New Yorkban 72-ben. Minden bizonnyal ez volt a kiállítás fénypontja. Mindenki lelkesedett érte, beleértve a sajtót is. A Magnavox bemutatja az Odyssey-ját 12 izgalmas elektronikus játékkal. Egy másik kiállításon a Szilíciumvölgyben ugyanabban az évben május 24-én egy érdekes név tűnt fel a látogatók könyvében, Nolan Bushnell. Játszott az Odysseán és a pingpong játékkal is. Az az igazság, hogy valóban láttam az Odyssey-ját, de úgy gondoltam, nem valami okos találmány. Nem tudni, hogy Bushnellt az Odyssey-ja inspirálta-e vagy sem, minden esetre Baer szabadalmaztatta a terveit. Íme a szabadalom. Ha megnézik az apró betűket itt fent, láthatják, hogy először 1968. januárjában iktatták. Itt len látható egy tévékészülék, alatta pedig 2 kézi irányító gomb mindkét oldalon. Baer szabadalma alapján a Magnavox beperelte az Atarit. A mi álláspontunk az volt, hogy inkább elrendezzük ezt a dolgot, többe kerülne megvédeni magunkat. 4 évnyi egyezkedés után Bushnell és Baer először a szövetségi bíróság lépcsőin találkoztak 76-ban. Mielőtt a bíró elé kerültek volna, Bushnell és ügyvédje beleegyeztek, hogy jogdíjat fizessenek, ezzel elismervén Baer szabadalmát. Napokon belül megegyeztek, hogy egy elfogadható összeget előre kifizetnek a jogdíjért. Nagy szerencséje volt. A Magnavox $400,000 elfogadta az egyezséget. Ralph Baer igazát elismerték, de korán sem tett szert olyan nemzetközi hírnévre, mint Bushnell.
Őt ismerték el a videójátékok atyaként, mivel mindig ő állt a kamerák elé, én pedig a színfalak mögött maradtam. Az ügyvédeim azt tanácsolták, ne packázzak vele, megvan a jogosultsága és kész. 25 évvel később Ralph Baer nyugdíjba vonult, de elhatározta, hogy befejezi az önéletrajzát, és megírja, honnan is származnak valójában a számítógépes játékok. Bushnell számára az egyesség olcsó volt, az Atari már több milliós profitot termelt. Amint a számítógépes játékok aranykorukat élték, az Atarit új fenyegetés érte egy japán játék formájában, amely megállíthatatlan módon hódította meg a világot. 1978-ban a Taito piacra dobott egy játékot, amely olyan népszerű lett Japánban, hogy az egész országban hiány lett a 100 jenes érmékből. Space Invaders volt a neve, és több mint 350 000 darabot adtak el belőle a világon. Ezzel kezdetét vette a játékautomaták reneszánsza. Válaszul az Atari kifejlesztette a saját űrjátékait. Nolan Bushnell mérnök csapata egy új technikával kísérletezett, a vektorgrafikával, amely révén a játék szembetűnően új kinézetet kapott. 79-ben az Asteroids lett az Atari sikerjátéka. Az Asteroidsot egy újabb sikeres játék, a Battlezone követte. Mindenhol felbukkantak a játékautomaták, és a tinédzserek, illetve fiatal felnőttek az egész világon minden szabad percüket és pénzüket ezekre áldozták. A szülők és a politikusok aggodalmuknak adtak hangot. A sajtó az egész világon azzal volt tele, hogy a fiatalok lógnak és elmulasztják kötelezettségeiket. A játékautomatákat az ördög bűnbarlangjának nevezték, ahol a gyerekek könnyen tévútra kerülnek. Az Atari azonban előhozakodott a megoldással. Még 75-ben az Atari mérnökei titokban egy teljesen új koncepción kezdtek el dolgozni, amelyet számítógépes videórendszernek neveztek. Ezzel kényelemben és biztonságban lehetett videójátékokat játszani otthon. Íme az Atari számítógépes videójátékának első prototípusa. Minden megvolt benne, ami egy prototípushoz kell. Itt van a drótokkal teli panel, a joystickok és a tankjáték irányító gombjai. Úgy véltük, ennek a játéknak tartalmaznia kell a pingpongot, a tankot és más szimulátoros játékokat. Ám ezen kívül nem tudtuk, hogy mit kezdünk majd vele. A számítógépes videójáték 77-ben került piacra. Azóta az Atari volt a videójátékok első számú gyártója. Egy egész sorozat sikeres játékot készítettek. 80-ban az Atari megvásárolta az otthoni videójátékjogot a Space Invaders-re is. Space Invaders are here. Now you can play the world's most popular arcade game in your own home. Space age action on your own TV screen. Plus all the... Karácsonykor több millió videójátékot adtak el, hogy a tinédzserek otthonaikban játszhassák a Space Invaders-t. A videójátékrendszer elsöprő sikerének köszönhetően az Atari éves bevétele meghaladta az $1 milliárd. A cég tündöklése magára vonta a jelentősebb vállalatok figyelmét. A Warner Communications olyan ajánlatot tett Bushnellnek, amit nem tudott visszautasítani. $28 millió kínáltak az Atariért. Ez jelentős összeg Bushnell $500 kezdeti tőkéjéhez képest. Rengeteg pénz volt ez akkoriban, sokkal több, mint amit valaha is reméltem. Azonban ez az Atari végét jelentette. Ugyan Bushnell maradt az igazgató, de hamarosan összeveszett az új vezetőséggel. Éppen a videójátékokat dobtuk piacra, és azt mondtam, ezzel a videójátékoknak vége. Ők méltatlankodtak, én pedig azt mondtam, most már ezt is figyelembe kell venniük. Az új Warner-ös vezetőknek nem tetszett a cég működése. New Yorkiak voltak, és nem értették. Nagyon bizarr dolognak tartották, és részenként felbontották a cég testületi szellemét. És gyakorlatilag tönkretették